Mai témánk? Jó helyen vagyok-e az életemben? Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit, örülünk, hogy itt vagytok velünk, és ez a téma egy videó alá érkezett. Igen, ez a komment igazából. Igen. Ez a Mi vár ránk 2026-ban című videó alá, és akkor ott be is linkelte a kedves kérdező, hogy hanyadik percnél jött egy kérdés a videóban, és akkor ment a felvétel alatt, és akkor én ott arra válaszoltam, és abba kérdezett bele a hölgy egy hosszabb kommentben, és az olyan izgalmas volt szerintem a téma, amiről már nyilván beszéltünk innen-onnan, de hogy most így konkrétan erről. Igen. Itt ugye ilyen sok mindent leír egyébként, aki szeretné, az meg tudja nézni természetesen, de volt egy rész, amelyet ugye kiemeltünk, és ezért is adtuk a címet ennek a videónak, hogy hogyan érjem el azt, hogy tudni akarjam, jó helyen vagyok-e, vagy kell-e tudnom, hogy jó helyen vagyok-e? Sok-sok kérdés merül fel itt. Igen. Szerintem. És mi az, hogy jó helyen lenni az életemben? Hogy amit érzek belülről, megnyugvás, belső béke, öröm, azt minden pozitívval tudom felruházni. Az, hogy jó helyen vagyok-e az életemben, vagy a zsigereimben érzem, hogy minden jól alakul, nincsen semmi olyan dolog, amitől rosszul érezni magam, feszélyezne, gyomorszorítást érzek, bármi ilyesmi. Igen, de nyilván az ember, és ugye ez a videónak így a válasza is, hogy az ember nyilván akkor kérdezi meg, hogy jó helyen vagyok-e az életemben, amikor nincs jó helyen az életemben, nem? Tehát, hogyha jó helyen vagy az életedben, akkor megkérdezed, hogy akkor jó helyen nem. vagy-e? Hát akkor csak flow van. Hát igen. Szóval sok területen érezhetjük azt, hogy, és feltehetjük magunknak a kérdést, hogy jó helyen vagyunk-e. Legyen ez magánélet, legyen ez munkahely, legyen ez baráti társaság, bármi ilyesmi lehet. De miért tesszük fel ezt a kérdést? Hát, és akkor ennyi is a videó, köszönöm, hogy itt voltatok. Azért tesszük fel ezt a kérdést, mert érzed, hogy nem vagy jó helyen, és akkor kérdezed meg, hogy jó helyen vagy. Tehát egyértelmű, hogyha ez a kérdés megfogalmazódik benned, hogy vajon jó helyen vagyok-e, akkor nem vagy jó helyen. És nem is ez. Mi az, hogy nem vagy? Ugye menjünk bele, hogy mi az, hogy nem vagy jó helyen, vagy hogy tudsz-e nem jó helyen lenni? Tudsz-e jó helyen lenni? Hogyan tudod elérni azt, amikor nem vagy jó helyen, hogy jó helyen legyél? És akkor az egész, már ez a kérdés értelmetlen, hogy nem tudsz nem jó helyen lenni az életedben. Tehát ez egy nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog, és ezt nagyon fontos megérteni, hogy nincs ilyen valójában, hogy nem vagy jó helyen az életedben. De mégis azt érzed, ugye jön az érzés, hogy amit beszéltünk az imént, hogyha jó helyen vagy, akkor nem jut eszedbe az, hogy jó helyen vagy-e, és hogyha amikor azt érzed, hogy nem vagy jó helyen, ami persze nincs ilyen, hogy nem vagy jó helyen, de mégis azt érzed, hogy nem vagy jó helyen, tehát akkor kérdezed meg, amikor érzel valamit. Mi az, amit érzel vajon? Ugye, hogy nem vagy jó helyen. Ugye te mondtad, felsoroltad ezeket az érzéseket. Igen, ez a belső gyomortájékon szorítás, feszültség, stressz, így van, hogy úgy mész oda, hogy nem akarsz oda menni, tehát, hogy így mindened jelzi, hogy nem a megfelelő számodra, de mégis meggyőzöd magad arról, hogy de igen. De azt viszont, és akkor itt az jutott eszembe, hogy vajon, amit a testünk üzen, arra kell hallgatni, mert utána persze a gondolatunk, az meggyőz egy csomó mindenről. Igen. Hát eleve miért üzen a test? Tehát, hogy mi az, amit üzen a test, amikor jövök én, és azt állítom, hogy ugye nem tudsz nem jó helyen lenni. És akkor mégis üzen a testet, hogy itt valami nem oké. Ez mit jelent? És ez nagyon egyszerű, amit mindig próbáltam minden videóban átadni, hogy mindig az van, hogy van a valóság, az most nagybetűs valóság, ami te vagy, ami az életed, a teljességed, minden, és van az a valóság, amit az agyad gondol róla, amit te gondolsz róla, amit a személyiséged gondol róla. És amikor ez a kettő nem egyezik, hanem szétválik, ez az, amiről mondjuk Tolle azt mondja, hogy nem fogadod el a jelen pillanatot, ez a gyomorgörcs, ez a stressz, hogy nem azt éled, aki valójában vagy, hanem azt, akinek képzeled magad, hogy vagy. És ugye innen fakad az, hogy szerinted mit kéne tenni, ugye amit te is utaltál erre, Nóri, hogy szerinted mit kell tenni egy társadalmi elvárásból, vagy oda kell mennem, nem tudom, a családi
rendezvényre, de hogy nem akarok, egyik porcikám se kívánja, és mégis odamész, és akkor ez van az, hogy amit gondolsz, hogy mi a helyes cselekedet, és ami a helyes cselekedet számodra, inkább úgy mondom, hogy önazonos cselekedet számodra, az nem egyezik, és ekkor történik meg a nem vagyok helyen az életemben, de szeretném hangsúlyozni, hogy ilyenkor már is ugye azt gondolod, oké, de hogy tudom azt megtalálni, mert ugye ez lesz a következő kérdés, nem? Igen. Ez lesz a következő kérdés, de hogy tudom azt megtalálni? Hogy tudom azt megtalálni, hogy ez a kettő egyezzen? Hát nagyon egyszerű. Le kell szarni a gondolatokat. Ugye? Milyen érdekes kifejezés, amit mondtál, hogy egy porcikám sem kívánja. Ezt egyébként milyen szépen használja a magyar, és hogy így benne van egy csomó-csomó minden igazából. Ez is. Mégis megerőszakoljuk magunkat, és rávesszük magunkat olyan dolgokra, amit mondjuk nem szeretnénk. Igen. De akkor ugye ilyenkor jön a kérdés, hogy oké, de akkor hogy tudok én működni ebben a világban, hogyha mindig csak azt csinálom, amit minden porcikám szeretne. Hát ez az, amit ugye nem tudnak elképzelni az emberek. Pontosan azért nem tudják elképzelni, mert a világ az egy erőltetett, kitalált módszer szerint működik, ami úgy tűnik, mint hogyha helyes lenne. De pont ezt szeretném én minden porcikámmal nektek megmutatni, hogy lehet úgy élni, hogy te mindig minden porcikádra hallgatsz, hogy ez valóban... Egy kicsit technikai újabb beállítás után, mert hogy a székem össze-vissza forgott, szóval újra itt vagyunk. Igen, Nóri, amikor ide nyúl, akkor mindig magát beforgatja, mert ezek egy ilyen... Milyen székek ezek? Ilyen nem forgó, mi bárszékek. Bárszékeken igen. Ülünk már, amióta elkezdtük ezeket a videókat, ugyanazokon a bárszékeken ülünk, csak eddig nem forgott. Igen, most és most ugye itt a talaj ferde, és akkor elfordulsz. Minden porcikámmal felét fordulok. Jaj, nagyon kedves. Igen. Szóval amikor Nóri ide nyúl és kiigazítja magát, akkor ő elfordul meg. Én is elfordulok. Na, hol szóval tartottunk? A minden porcikámnál. Jó. Igen. Szóval igen, hogy ezt próbálom meg ezekben a videókban és a létezésemmel nektek megmutatni, hogy lehet úgy létezni, hogy te nem felelsz meg semmilyen programnak, hanem önmagadat éled. És így lehet céget vezetni, lehet családot alapítani, lehet munkahelyen is létezni. Nyilván az átmenet az nem könnyű, mert hogy sok kihívással találkozol, de nem azért nem könnyű, vagy azért találkozó kihívással, mert a saját programjaidat kell elengedni tudni. És ez az, ami nehéz, hogy amikor beszéltem erről a két állapotról, hogy itt van az, amit a nagybetűs éned, a minden porcikát kíván, és itt van az, amit az agyad, és ezt, hogy az agyaddal, de megkérdezed ugye, hogy oké, Kuno, de hol a határ? Ugye mindig ezt szokták megkérdezni, hogy oké, de mit kell tennek ahhoz, hogy én ide eljussak? És a válasz úgymond nagyon egyszerű, és mindig ez itt most nagyon-nagyon fontos, hogy figyeljetek, hogy megint az van, hogy ugye te, aki itt vagy, szeretnél eljutni ebbe a kényelmes állapotba, azt hiszed, hogy majd ott minden jó lesz, és megint meg akarod oldani a helyzetet, hogy megoldódjon az a probléma, hogy nem érzed magad a helyeden, és majd, hogy bejutsz abba az állapotodba, ahol helyeden érzed magad, de szeretném hangsúlyozni, újra és újra és újra és újra, nagyon-nagyon-nagyon fontos, hogy meghalld ezt, hogy neked nem azért van ez az állapot, hogy te visszatalálj az eredeti állapotodba, hiszen mi értelme lett volna kijönnöd az eredeti állapotodból, hogy rájön arra, hogy kell visszatalálni. Értitek? Tehát amikor te nem érzed a helyeden magad, akkor nem az a célod, hogy visszatalálj a helyedre. Tehát ez egy nagyon fontos, és ugye ilyenkor el szoktak menni ugye mindenféle ilyen nyugtató tréningre, vagy megoldásokat keresni, vagy hogy hogyan tudok stresszmentesen élni, hogyan tudok megoldást azért a látóhoz, ugye, hogy mi a te sorsod. Igen, ezek... Igen. Igen. Ja, azt hittem, mondasz még példákat, ugye itt 1000 példát lehetne sorolni. De akkor mi a megoldás? Tehát, hogy így tudom, hogy most gyorsan a végére ugrottunk. Mert hogyha nem érzem jól magam, azt akarom, akkor most itt nem véletlenül vagyok abban a helyzetben, amiben igen, vagyok. Ezt már hallottad. Ezt már sokszor hallottuk, igen. És ezt sokszor mondtad is. De hát ennyi. Tehát akkor, ha azt érzem, hogy nem vagyok jó helyen, ott abban az adott szituációban, akkor valójában azt én teremtettem magamnak. Igen, és te valójában nincsen olyan, hogy nem jó helyen vagy, csak az van, hogy te azt gondolod, hogy nem jó helyen vagy. És azt, amit te itt érzel, azt nem akarod érezni. Tehát azt, amit te itt tapasztalsz, azt nem akarod megtapasztalni. Mert ez egy olyan
kellemetlen, kényelmetlen helyzet, ami találkoztatna téged önmagadnak bizonyos részeivel, amivel nem akarsz találkozni. Tehát itt olyan megélésekbe kerültél, és valójában itt ez a titok, hogy ez a két helyzet nincs is, tehát valójában nincs két helyzet, valójában te pontosan csak egy tenyér van valójában, ez nagyon-nagyon-nagyon fontos, hogy te valójában pontosan ott vagy, ahol lenned kell, és ugye azért mutattam ezt két tenyérrel, mert hogy itt valójában te ott vagy mindig, ahol lenned kell, csak szerinted nem ott kéne lenni. Mert itt, amikor ebben a nem jó élethelyzetben vagy, akkor egy olyan dolgot kéne megélned, amit nem akarsz megélni. Egy olyan dolgot kéne meglátnod magadban, és ez a lényeg, amit nem akarsz meglátni, mert mondjuk kiderülne, hogy mekkora egy hisztis alak vagy, mekkora szemétségeket csinálsz valójában, most csak buta példákat mondtam, tehát hogy olyan dolgokat látná, hogy mondjuk menekülsz, hogy benne vagy, tipikusan ez szokott lenni párkapcsolatban, hogy benne vagy egy párkapcsolatban, szereted a másikat, meg jó vele, de hogy mindig van egy kis nyűsz, hogy ez se jó, meg az se jó, és akkor mégis vele maradsz, mégis benne vagy. És vagy legyen egy ilyen családi helyzet, hogy ott van, ott van anyukám, apukám, szeretem őket, de most mégse akarok velük találkozni, hogy ott ők tükröznek számodra valamit, amit te nem akarsz meglátni. Vagy a munkahely, ez a legjobb egyébként. És közben még az jutott eszembe, hogy valójában ennek az alapja nem lehet az, hogy lehet-e az, hogy nem akarunk változást. Hogy ugyanúgy konzerválni akarjuk azt az állapotot, mert egyszer volt az, hogy én jól éreztem magam abban az egészben, és közben változott egy csomó minden, és most már nem érzem jól magam abban a helyzetben, és hogy valójában én a mostani helyzetet nem akarom. Igen, Nóri, zseni voltál, igen. Köszönöm. Megint csak zseni voltál. Abszolút így van, mert hogy minden változik. Tehát nézzétek, ezt mindig nem győzöm hangsúlyozni, hogy nézzetek ki a világegyetemben, nem találsz olyan dolgot, ami ne változna. És pontosan, ahogy te említetted, hogy te konzerválni akarod azt az érzést, azt a helyzetet, mármint az elméd ilyen, és hogy a helyzet azóta megváltozott. Mert van ez a program itt a Földön, hogy ugye például, hogy megtalad a munkahelyedet, és akkor majd életed végig ott leszel, és akkor megtalad az életfeladatodat, és akkor egész életedben azt fogod csinálni. Megtalad a párodat, és akkor holtadiglan, és akkor megtalad az ikerlángodat, és akkor egész életedben. De szeretném megsorolni, egy baromság, tehát nem tudsz olyat mutatni a világegyetemben, ami ugyanolyan maradna az élete végéig. És éppen ezért az emberi élethelyzetek sem. És belemész egy kapcsolatba, ami hoz neked mondjuk nagyon-nagyon jót, vagy egy munkahely, amit kiteljesedsz, de a munkahely megváltozik, te megváltozol. És ilyenkor az emberek nem tudnak váltani. Miért? Mert ott vannak ezek a programok, a pénz, a félelemek, és ez az, amire utaltam, és most ezt kérlek halld meg, hogy pontosan ez az, hogy a te programjaid, a te félelmeid, vágyaid, stb. Lószarjaid, azok, amelyek nem engedik meg, hogy a dolgok megváltozzanak benned. És ezek a ragaszkodások, amit mutattam ezzel a két tenyérrel, ezek a ragaszkodások azok, amelyek miatt te, ahogy Tolle mondja, hogy nem éled meg a jelen pillanatot, mert nem fogadod el, hogy valójában te ott, mert rég nem az vagy, akinek gondolod magad. És itt mindig ez van, hogy a gondolataid, meg a valóság nem egyezik. Erre hozok egy saját példát. És hogy pontosan ez történik egyébként. A munkahelyeden? A munkahelyemen. Ja, hogy én elkezdtem és imádtam, és hogy így végre a helyemen vagyok, és nagyon sokáig ezt mondtam. Aztán változott a tulajdonosi kör, mindenféle nehézség jött, úgy, ahogy eddig működött, már nem tud működni, és egy folyamatos hiányérzetem van, hogy én sem tudok úgy működni, ahogy igazán szeretnék. Igen, kibontakozni, alkotni, csapatban dolgozni, hanem az a helyzet jött, hogy így az operatív minimumot tegyük bele, vagy még annál is kevesebbet, csak hogy ne legyen plusz feladat, és mindenki fogadja el, hogy ez a helyzet van, és mindenki szenved ebben az egészben. Egyébként nagyon-nagyon érdekes, és van egy csomó előnye, és az agyammal mindig megmagyarázom, hogy miért jó ez nekem, de közben meg azt érzem, hogy így nem jó ez nekem, és megfulladok ebben az egészben, de igen, bekapcsol a félelem. Igen. Meg amit nem tudom szabad ilyet mondani, pont erről, hogy a kollégáid, vagy vannak olyan emberek ennél a cégnél, így fogalmazzunk, akik ugye amiatt nem mernek kilépni, mert hogy akkor nem lesz munkahelyük. Most ugye ez a tipikus. Így van, nem fognak annyit keresni, nem lesz ilyen időbeosztásuk, mert hogy most az a helyzet állt elő, hogy igazából
akármit csinálhatunk idézőjelbe, mert hogy nincs helyettünk másik, vagy olyan feltételekkel nem tudják ezt egy következőnek megadni. Szóval egy ilyen nagyon érdekes... senki nem jön el oda dolgozni. Igen. Ez egy ilyen nagyon érdekes helyzet egyébként, és hogy nagyon érdekes, hogy az agyunkkal mindenki megmagyarázza, és mindig kapaszkodik valamivel, de hogy valójában az alapja az a félelem. Igen. És hogy az agyunk mond valamit, és a testünk meg teljesen tiltakozik ellene. Na hát ez az, és akkor ugye, és ez egy tök jó példa, nagyon jó, köszönöm Nóri, hogy eljöttél, vagy eljöttél, de köszönöm, hogy elhoztad ezt a példát, hogy ugye, és ilyenkor ugye mit csinálsz, te, aki egy ilyen élethelyzetben vagy, a megoldást keresed, aki valaki mondja meg, de te valójában nem megoldást szeretnél, és ez most nagyon fontos, hanem valaki garantálja neked, hogy neked jó lesz. Tehát valójában ezt szeretnéd, hogy elmenj egy idézőjelben, most persze túlzok, hogy elmenj egy látóz, aki azt mondja, hogy Nóri, garantáltan fogsz találni holnap egy olyan munkahelyet, és akkor megint keres egy külső visszaigazolást arra, hogy neked majd jó lesz. De szeretném hangsúlyozni, hogy, és ezt majd már úristen, annyit fogom, annyit beharangozom a Ne változtasd meg az életet című előadás turné, majd beindul tavasszal, legalábbis remélem, mert ugye el kell kezdeni szervezni. Szóval, hogy ott ebben az előadásban pont szeretném ezt egy másfél órában kifejteni, hogy valójában te hát ki fogom fejteni, hogy valójában nem létezik a jövő. És éppen ezért ezzel a problémával megküzdeni, te soha nem fogsz tudni, és azt szeretném, hogy ezt itt a videó végére, hogy ezt meghallanátok, hogy erre nincs megoldás, nem fogsz tudni találni erre megoldást is. És hogyha félelmekkel vagy tele, akkor ugyanúgy ez nem fog megoldódni. És itt nem az a cél, még egyszer mondom, hogy te legyőzd a félelmeidet, nem az a cél, hogy rájöjj arra, hogy mi az életed feladata, nem az a cél, hogy kutasd, hanem az, hogy szembenéz a félelmeid, és rájöjj arra, hogy most ezt fogom mondani, hogy hülye vagy, hogy tele vagy félelmmel, és te csináld magadnak az egészet. És ezek a saját félelmeid, saját magadnak kell megküzdeni vele. Tehát nincs rá, senki nem fog rá külső megoldást adni. Tehát, hogy van egy Isten, és akkor oda is azt mondja, hogy de majd Nóri, vagy Joli, vagy Béla, nektek majd jó lesz, és akkor megoldódik a helyzet, és ezt csak te tudod magadnak megengedni. Én elmondom, hogy garantálom nektek, hogy minden nagyon jó lesz hosszú távon, csak el kell kezdeni, tehát csak csinálni kell, csak menni kell. És ez, amit szeretnék nektek megmutatni, hogy én az életemben mindig ezt csináltam. Csak csináltam, mentem, és nem érdekelt semmi, és mindig jó lett. Most ez csak le, hogy jó, tehát mi a jó? Hát, hogyha kinéztünk, kivágnánk ilyen életképeket az életemből, akkor nem mondanák azt, hogy minden jó lett, de hosszú távon minden. A végén minden rendbe került, inkább így mondom. Persze voltak közben izgalmas tapasztalások, de semmi más nem történt, csak önmagammal találkoztam. Tehát te félsz önmagaddal találkozni, és ezért akarod azt, hogy jó legyen az életed. Igen. Vagy az lehet még, hogy ne kelljen döntést hozni, hogy felmondok, mondjuk ha munkahelynél maradunk, hanem kívülről jöjjön valami, egy megkeresés, és akkor azt elfogadhatom, az egyik ágat megfogtam, a másikat úgy el tudom engedni, de ez párkapcsolatra is ugyanúgy le lehet egyébként, hogy így szenvedek a párkapcsolatban, tök jó lenne, ha jönne valaki, megismerkednék vele, és akkor el tudnám ezt engedni. Vagy megvárod, míg kirúgnak a munkahelyedről, vagy megvárod, míg kirúg a párod. Igen. Ugye ez a tipikus, hogy annyira elkezdesz szemétkezni, hogy a másikkal mondjuk, hogy ő majd kirúg téged, és akkor mondhatod, hogy de hát szakítottak velem, és akkor megoldódott a helyzet. Vagy annyira elkezdesz szarul dolgozni, hogy kirúgnak, és akkor így kerülsz bele. És ilyenkor jön az élet, a nagy rendező, ami nem egy külső dolog, hogy úgymond egy olyan élethelyzetbe sodor téged, ahol kénytelen vagy szembenézni ezekkel a dolgokkal, amikor ott állsz mondjuk pénz nélkül, vagy 5 gyerekkel, párkapcsolat nélkül, kénytelen vagy tényleg szembenézni. Igen. Ez mindenkinek a saját választása. Igen, és akkor erre szoktuk azt mondani, hogy ilyenkor lemegyünk teljesen mélyre, és onnan akkor újra felépítjük magunkat, egy más valaki lesz, de hát ott nézünk szembe magunkkal, amit mélynek hívunk. És ezt nem kell megvárni, mert hogy itt egy ilyen élethelyzetben valójában, amikor ez a kettő elkezd távolodni, akkor neked megjelenik benned az érzés, hogy nem vagyok a helyemen, akkor valójában mindig ott van a válasz magadban. Tehát szeretném, hogy nem kell megvárnod azt, amíg minden összeomlik és leég az életed, vagy stb., hanem már most is ott van. Csak nem akarod látni. Én mindig ez a válaszom, nem akarod látni. Ugye megkérdezik ilyenkor, hogy oké, de hogy kell látni? Hát úgy, hogy érezni kell azt, amit nem akarsz érezni. Tehát még egyszer hangsúlyozom, érezni kell azt, amit nem akarsz érezni. De izgalmas volt. Hogyha van kérdésetek, akkor nyugodtan tegyétek föl, illetve tudom ajánlani a Köcsög és Kacsa című könyvemnek a felolvasását, ahol most így nagyon élvezem, mert
elképesztő dolgok, ahogy felolvasom a könyvet, így elképesztő új dolgok jönnek le, amiket ott mondok ki először ebben a videóban, szóval ott is ez egy külön ilyen Nóri nélküli Nóris videó, tulajdonképpen csak ott Nóri a könyv, és ugye ott felolvasok valamit mit tudom én, 5-6-7 éve megírt könyvemből, és akkor most a mostani tudatosságommal, amit így kiegészítem, de nekem nagyon bejön. Annyi, hogy ehhez ugye fel kell iratkozni, nem feliratkozni, nem csatornatagoknak kell lennetek, és akkor tudjátok ezeket a felolvasásokat meghallgatni, és iratkozzatok fel, és ajánljátok minél több mindenkinek. Igen, és majd, hogyha Nóri aranyos lesz, és segíteni fog, akkor lehet, hogy lesznek majd kivágások ezekből a felolvasásokból, majd meglátjuk, hogy lesz rá Nórinak ideje. Megpróbálja mindenképpen Nóri. Igen, meg a lányot, hogy segít. Szabad ilyet mondani? Szabad, jó, oké. A TikTokkal nem vagyok jóban, de ugye a Nóri lánya. Mi már boomerek vagyunk, igen, igen. Jól van. Szóval küldjetek üzeneteket nekünk, várjuk őket. Sziasztok! Sziasztok!